Bújócskázunk, és most el fogunk bújni. Úgyhogy nem tudom, mennyit fogtok látni. De ja, most elbújunk. Most nem tudom, hol. De anyád, az néz! Menjünk arra. Jaj, mentünk. Jaj. Ott a hunyó. 26, 20. Most ide fogunk jönni. Most a halkan beszélek. Itt a barátom. Csöndbe leszünk. Úgyhogy a bújócska, fogócska van. Nem mozog ki. Jaj. Ez nem jó. Ez nem. Ott van. Csak 3 percig tudok videózni, úgyhogy nem tudom, meddig fog menni a videó. Úgyhogy lehet, hogy majd valamikor magától le fog állni. Ott van barátom. Most fog jönni. Jön, mindjárt. Most indul. Ott jön. Ott. Az ötke. Jaj, ma. Ott. Csőtke. Meg a videó. Ott van Ádié. Igen. Nekem is Itt megy. az épülyé. Nekem is itt megy. Vagy hát 33 irányulja. Hagyjál! Meglettem. Megadtam, meg videózok. Hát lassan leáll a videó, de ja. Nem, még van. Nincs benne a fejed. Ott vannak. Pussá! Nyitom.